A megnyitóra Boros András Szolnoki görögkatolikus lelkész hívott fel. Dicsőség Jézus Krisztusnak! Nagy-nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki valóban a szombati programjának ezt a eseményt választotta. És azt gondolom, hogy nem feltétlenül arról van szó, hogy itt egy székben kényelmesen leülünk és akkor részt veszünk valamin, hanem azt gondolom, hogy különleges módon utazni fogunk. Mi emberek vagyunk talán egyedül képesek arra, hogy bejárjunk világokat, korokat, tájakat, úgy, hogy ki sem mozdulunk a székünkből, hanem odafigyelünk nyitott szívvel egy másik emberre, aki valahogy a sajátjából, a saját világából akar minket meghívni. Nagyon nagy vágy az emberben az utazás, a felfedezés. 1960. szeptember 14-én nem csak a Szent Kereszt felmagasztalását ünnepelte a keresztény világ, hanem egy kisbaba csendben, de azért kicsit a csendet megtörve megszületett, kicsit belesírta önmagát a világunkba, és elkezdte a földi életét. Az emberiség pedig már túl volt egy nagy utazáson. Pár évvel azelőtt volt az első ember az űrben, és készült egy nagy utazásra, a Holdra szállásra. És most 65 évvel később megint, aki követi az eseményeket, megint a Holdra készülünk, és vagy az ember itt sem fog megállni, aztán jön a Mars, és talán évszázadok múlva át tudjuk lépni a naprendszernek, a galaxisnak a határait, de nem szabad sosem elfelejtenünk ilyen utazó fajként, hogy azért felfedezhetjük mi az egész kozmoszt, az egész világot, azért minden ember mikrokozmosz, minden ember egy világ, minden egyes ember egy egész galaxis tulajdonképpen, egy egész kis külön világegyetem. Hiszen a Jóisten így teremtett meg minket, hogy végesek vagyunk, de valahogy mégis nyitottak a végtelenre, és hogyha a saját életünket nézzük, hát végtelen titok, végtelen kincs, végtelen ragyogás az, amit felfedezhetünk. Aki a mai napot és ezt a programot választotta, az valóban nyitott szívvel indulhat egy nagy felfedezési utazásra. Felfedezhetjük ezt a kis mikrokozmoszt, akit Békés Ildikónak hívnak. Bejárhatunk valóban korokat, kultúrákat, tájakat, hogyha nyitott szívvel figyelünk, és közel kerülhetünk Ildikóhoz, de azt gondolom, hogy közelebb kerülhetünk önmagunkhoz is. Azok által a történetek által, azok által a énekek, dalok, mesék által valahogy megtalálhatjuk önmagunkat is. És érdekes ez a szeptember 14-e, a Szent Kereszt felmagasztalásának az ünnepe, mert ebben ott van valami nagyon nehéz feladat is. Még talán Ildikó élet céljaként is, vagy életküldetéseként is megfogalmazott magában, hogy hát Krisztus minket nem arra hív, hogy akik őt követjük, hogy nekünk kényelmes, kellemes életet biztosítson, és hogy majd itt akkor megvéd minden rossztól. Ildikó ezt a keresztet azért mindig
egész életében nyitott szívvel, és valahogy Krisztushoz tartozással próbálta mindig felvenni, és mindig vinni, tudva, hogy nem egyedül cipeli, hanem ő Isten ott van vele. És valóban Krisztus Urunk nem azt ígérte, hogy megment minket a bajuktól, hanem azt ígérte, hogy ott lesz velünk minden nap a világ végezetéig. És talán ezen az úton, ezen a kalandozáson, amire most indulunk velem, fel fognak tűnni ezek a pillanatok, ezek a alkalmak, amikor talán ő választotta volna könnyebb utat is, de tudta a szűk ösvényt választani, ami sokszor nehezebb, de az utazásban mindig az a kérdés, hogy mi a cél és hova akarunk eljutni. És nem a könnyű utat kell választani, hanem azt az utat, ami elvezet a célunkhoz. És a célunk nem lehet más, mint a megérkezését Isten szeretetében megérkezni a mennyei Atyához. Érdekes, hogy a szeptember 14-e, ez Leó pápának is a születésnapja, és valahogy Ildikó mindig is keresi ezeket a kapcsolódási pontokat, és nagy öröme volt, amikor a pápaválasztás volt, hogy és megtudta, hogy ő is akkor született, hogy talán az Istennek valahogyan összehozható ez az ő életével is, hiszen a pápa is egy komoly kereszthordozó, hiszen az egyháznak a keresztét, a teljes súlyát cipeli a mellem. Ildikó is sok-sok keresztet cipelt, és ezeket sosem olyan úgy hordozta, hogy ezt hogy megszabadulni kell, hanem tudta, hogy ezt vinni kell. Hogy ez az ő feladat, ez az ő küldetése, és mindig is tudta, ki az, aki őt segíti ebben. És talán ez, amit szeretnék kiemelni, mint talán a történetekben és énekekben is meg fog észrevehető lesz, ez a ragaszkodás a gyökerekhez, ragaszkodás a családhoz, a szülőkhöz, a szülőföldhöz, és ragaszkodás mindenek fölött Istenhez. Ahogy egy gyermek ragaszkodik a szüleihez, talán Ildikó most 65 évesen is tudja mondani, mint egy kis gyermek, úgy csüng a Jóistenem, úgy hatja át az egész életét, példát adva nekem is. Azt a pap vagyok, de azt mondom, hogy a papok is tudnak találni példákat. Nem csak nekünk kell példákat lenni, de mi is fontos, hogy találjuk példákat. És a hívek között is találhatunk ilyen valóban olyan embereket, akiktől tanulhatunk Istenhez ragaszkodást, Istenhez kötődést. Hát nem sokan tovább húzni az időt, hiszen azt mondom, hogy készek vagyunk erre az utazáson, és csodálatos, hogy el se kell állnunk a székből, ahhoz, hogy valóban elinduljunk erre a nagyon izgalmas útra. Kérjük, hogy Ildikó legyen a kalauzunk, és vigyen közelebb mindnyájunkat azokhoz az életeseményeihez, amiket átélt, vigyen közelebb önmagához, vigyen közelebb minket saját magunkhoz, és vigyen közelebb minket Istenhez. Köszönöm szépen! Előbb édesanyám szólaltatja meg, vagy együtt énekeljük, hogy felejtjük Isten. Velünk az Isten, értsétek meg nemzetet, és térjetek meg, mert velünk az Isten. Velünk az Isten, értsétek meg nemzetet, és térjetek
S nami Bóg, Rozumíte jazycy i pokarajcie się, jako z nami Bóg. s nami Bóg, Rozumíte jazycy i pokarajcie się, jako z nami Bóg. Családi hagyományokat folytatva, édesanyám költői hitvallását írta meg a következő versben, amely Májer Borbála előadásában hangzik el lemezről. Modus vivendi. Modus vivendi. Parancsolj testednek, ne akarjon. Parancsolj lelkednek, hogy taszítson. Parancsolj a világnak, ne éljen. Parancsolj a virágnak, ne nyíljon. Parancsolj a szeretetnek, ne szeressen. Minden hiába, mert tested, lelked nem a tiéd. Világod él, virágod nyílik. A szeretet táncol szívedben, mert az ember szabadnak született. Édesanyám felidézi a római katolikus éneket Szent Kereszt felmagasztalásának emlékére. Szent Kereszt felmagasztalása szeptember 14-én édesanyám születésnapján ünnepelt keresztény főünnep. Lényege Jézus keresztjének megtalálása, tisztelete és a megváltás titkának középpontba állítása. Brácsány kísérő, partosok. Most pedig egy másik mese következik. A lovas mesék közül édesanyám
a kis ráró eladása című mesét fog elmesélni. Kiegészítésnek azt szeretném elmesélni, hogy mikor a kisunokáinak ezt a mesét elmondtam, utána Noémi is, meg Marcika is mondta, hogy mi is szeretnénk mesélni. És a Marcika úgy kezdte a mesét, hogy született két kistikó. Az egyiknek Markoló volt a neve, a másiknak meg Dömpi. Hát felejthetetlen, nagyon édes volt. Hát akkor kezdtem a mesét. Ezeket szintén Szent Márton kártán írtam a lovasmeséket, egy kedves barátomnak vannak lovai, de megkérte, hogy nem mondjam a nevét, úgyhogy remélem nem fogom eltéveszteni. Kollégáim itt vannak Kármán, tudják, hogy ki ez a kollega. Hát egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy Víra nevű lovacska, és az a Víra 12 éves volt, de még nem volt az életében fiúló. Egyszer híre ment, hogy az egyik tanyán éheznek a lozak. Szent Mártonkát a polgármestere fölhívta az illetőt, és mondta, hogy viszünk ennivalót, de cserébe mi kérünk egy lovacskát. Jó, rendben, csak hozzatok enni. Vittek szekerekkel ennivalót, szabot, meg szénát, és aztán kiválasztottak egy Ráró nevű gyönyörű mélót, és azt hazavitték ennek a barátomnak. És képzeljétek el, hogy mi történt? Hát a Víra kis csikókat várt. Az állatorvos bácsi megállapított, hogy 2 is. Hát képzeljétek el, hogy az egyik fiú lett, és Kisráró lett a neve, a másik pedig Hajnalka, a kicsi Hajnalka kislány lett. Tehát volt egy fiú, meg egy kislánynó. És ott maradtak ennek a barátomnak a portáján, gyönyörű kifutó volt építve, hatalmas volt, ott volt az anyaló, apaló, a Hajnalka meg a kislányok. Nyargaláztak, nagyon jól érezték magukat. Hanem egyik reggel, villanypásztor őrizte ezt a kifutót, egyik reggel Hajnalka fölébredt és kereste a testvérét, hogy kislányom, hol vagy? Nem válaszolt. Rárókám, merre vagy? Nem válaszolt. Akkor nagyon megijedt. Figyelte, hogy merre lehet. Látják, hogy egyik helyen a villanypásztor meg van bontva, és a kisrárónak ott a nyoma. Uram Jézus, elszaladt, hol van, merre van? Gyorsan bement a házhoz, és mondta, gyere, gazdi, a kisráró eltűnt. Na, nagyon megijedtek. A barátait fölhívta, mindenki autóba őt, keresték a mezőn, réteken, mindenütt keresték a kisrárót. De sehol nem találták. Már nagyon mindenki bánatos volt, aki még sírt is, mert annyira sajnálták. Hát a Hajnalka, meg a Ríra, meg a Ráró, meg nagyon sírtak. Én meg azon a hétvégén Mária Kulcsra utaztam. Tudjátok, 1 évig ott laktam és ott tanítottam, és mentem vissza látogatóba. Beér a busz a falu közepére, leszállok. Kit látok egy szekér mögé kötve? A kicsi Rárót. Oda szaladtam. Kis Ráró! Jaj, Ildikó! Annyira jót jöttél! Rettenetes dolog történt velem! Egy nagy faluszú ember elrabolt és ide hozott. Nagyon örülök neki, de hol a nagy bajuszú? Bent van a kocsmába és iszik? Hát Kisráró, kikötözlek és elkutatlak. Kikötöztem, és tudjátok hova vittem? A Mária Polcsi templomba, igen. Az atyák éppen ott énekeltek, és a hívek is bent voltak, énekeltek a Szizonyának, ott van az a gyönyörű kertkép is ott látok. Bevittem a Kisrárót, és azt mondtam az atyáknak, hogy Tibor atya, maradhatna itt a Kisráró, mert elrabolták, és most el akarom bújtatni. És akkor mondta a Tibor atya, hogy jó, mi figyelünk rá, híveknek is mondtam, hogy nem hagyjátok, hogy valaki elvigye. Nem hagyjuk, vigyázzunk rá. Visszamentem, és megkerestem a rendőrösöt. A rendőrösnél dolgozott az egyik volt tanítványom, és mondtam neki, hogy légy szíves segítsél, mert ez meg ez történt.
értelem bementünk a kocsmába. Ott ült a nagy bajuszú, egymás után húzta le a feleseket. Mondja neki a rendőr, te mit csinálsz itt? Honnan van a kis ló a szekerek mögött? Az az én lovam, otthon van az anyja. Tudod mit? Menjünk el a tanyába és mutasd meg az anyját. Ki is mentek? Kiment a rendőrautó is. De nem volt ott anyaló. Mondta, hogy hát akkor honnan van a lova? Miért tudom én? Hát valahol vettem, azt mit emlékszem már. Hát ez egy kicsi ló, hát hogy nem végetni? Nem régen volt. Nagyon mérges volt a nagybajuszú. Fenyegetőzött, előkapta a bicskáját. Na akkor aztán a rendőrök is mérgesek lettek. Mondták, hogy akkor velünk jössz a rendőrségre is le fogunk csukni. Bevitték a rendőrségre, és ott vallomást kellett neki tenni. Aztán közben a polgármester úr ott Máriakocson telefonált Szent Márton Kátára, az ottani polgármesternek, még a Hunor volt a polgármester. Mondtam, gyertek ide, mert megvan a ló. Itt van nálunk, elkutattuk, gyertek, értek. Na rögtön 3 autó, meg a barátomnak a lószállító autója elindultak. 2,5 óra múlva már ott is voltak Máriakocson. Ott pedig az emberek, hogy hírét vették, hogy mi történt, összeálltak, kis süteményt hozott ki, borocskát ki, pálinkát egy asztalra kitették, kivitték a város szélére, és letették az asztalt, és várták a Szent Márton kártyáiakat. Egyszer csak látják, hogy jön a lószállító, meg a 3 autó. Mindenki újjongott, hogy szervusztok, itt vagyunk, gyertek, egyetek, ígyatok, biztos elfáradtatok. Igen, és akkor jöttek, ettek, ittak, és mondták, hogy ne haragudjatok, de még most vissza akarunk menni Szent Márton kátára. Ha lehet, akkor hadd vigyük el a lovat. De hol van? Hát mondom nekik, hogy figyeljetek, de betettem a kettelkomba. Még mondtam is, bocsánat, ne nevessetek ki, de a gyerekeknek el szoktam mesélni, hogy mondtam a kis ellennek, hogy templomban nem pisilünk, nem hakilunk. Bementem és mondtam neki, hogy kislányok, itt vannak érted? Nagyon megörült. Meglátta a gazdáját, újjongott. Hol van anya, apa, meg a kis hajnalka? Hát otthon vannak, de nagyon várnak. Bekötötték a lószállítóba, és nagy búcsús üdvözléssel elindultak haza. De meghívták a Szent Márton kátáiak, hogy jöjjenek el Szent Márton kátára Máriakócsig ide. Jó, és akkor hazaértek, volt nagy újongás, sírt a líra, sírt a rául, és sírt a hajnalka, a kis rául, meg annyira boldog volt, mondta, hogy Ildikó néni, annyira jó, hogy odajöttél. Mondtam neki, hogy ezt a Jóisten így rendezte, hogy itt találkoztunk, és akkor így került vissza a kisnyelvünk, Szent Márton kátára Máriakócsra. Itt a véget, Kusán. Zöld az erdő, zöld a hegy is, a szerencse jön is, megy is, gondok kése busunkba vár, képmutató lett a világ, egész világ ellenségünk, űzött tolvajokként élünk, nem loptunk még csak egy szöget, Jézus vérző tenyeréből, Isten könyörülj meg nékünk, ne szenvedjen tovább nékünk, megáldkoztál, meg is vettél, örök családóvá tettél. Zelen obvég, zelen oklaj, amadiba, aventaj giardin dombosi, andomazden, andenuma, bujandipe, intregoluma, dushmanoj, sakoromsad, čorna žandoj, čičordaj, karkinuma, andaj, esti palma.
Verlajutin veamende, nade lila ferumende, armaia nankat imardin, nashadeski avechutan, anananaina, nanaina, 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 Végül, de nem utolsó sorban, ez a mai délutáni ünnep elképzelhetetlen lett volna megadni ember segítsége nélkül. Köszönet a művészeknek, akik kísérték és vezényelték a zenei részeket. Farkas Zsolt, Szíros István, később az örömzenei dr. Perék József, a köszöntő Koros András Török katolikus lelkész és köszönetünket fejezzük ki a Nagykádai önkormányzatnak a támogatásért. A könyvtár segítségéért, a közreműködők munkájáért, Békés Géza ikonfestőnek a csodálatos ikonjaiért, Reisz János Nikolc Máriának, Szívós Ágnesnek és Udvari Tamás barátjának, édesanyának a terem díszítéséért, és a barátok süteményeiért és mindenkinek megköszönve azt, amivel hozzájárult a mai délután sikeréhez. Nagyon köszönöm mindenkinek, hogy mindenki kapott a kicsit tartsot. Ez a legjobb érzékelő mindenkinek, hogy ezt hozzájárult. A zárószám az utolsó búcsúdal, Szent Simeon énekel, most bocsáss el, Uram. A szöveg szerint Simeon egy az Istentől kapott ígéret beteljesülését várta, addig nem halt meg, amíg nem látta a messiást. Miután karjában tartotta a kis Jézus, kimondta, most bocsáss el, Uram, és ebből készült ez az élet. Most bocsáss el, Uram, a te szolgálatot, a te igéd szerint békességben meglátta szemed.
következő szám az ugyan egy lassú szám, de soha nem szokta senki bekategorizálni, hogy lassú vagy gyors szám, mert amint meghalljuk, teljesen ne felejtjük egyáltalán, hogy milyen zenés stílusról van szó, mert mindenkinek a béke, a nyugalom és az jut eszébe, hogy milyen jó élni és milyen szép a világ. És hát ezt a számot nem más tette világhírűvé, mint Louis Armstrong, és hát ezt tárogatom is el lehet játszani, úgyhogy most következzék a What a Wonderful World.